mennyből az angyal menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nincsen karácsony, nincsen aranydió a fákon, nincs semmi. Csak fagy, didergés, éjség. Mondd meg nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakából. Angyal, vigyél hírt a csodáról. Csattogta szaporán a szárnyad. Repülj, suhany, mert nagyon várnak, és ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol. Meleg házakban terül asztal, a pap ékeszóval vigasztal. Sejem papír zizzen ajándék, bölcs szó fogan okos szándék. Csillagszóró villog a fákról. Angyal, te beszélj a csodáról. Mondd el, mert ez világ csodája, egy szegény nép karácsonyfája csendes éjben égni kezdett, és sokan vetnek most keresztet. És a föld részek népen nézi, az egyik érti, a másik nem érti. Fejük csóválják sok-e soknak, imádkoznak vagy iszonyodnak, mert más lóg a fán, nem cukorkák. Népek Krisztusa, Magyarország. S elmegy a sok ember előtte, a katona, ki szíven döfte, a farizeus, ki eladta, aki háromszor megtagadta, vele mártott kezet a tálba, 30 ezüst pénzért kínálta, és aki gyötörte, verte, szitta, testét tette, és vérét itta. Csak áll bámul a sok ember, de szólni hozzá senki nem mer. Mert ő sem szól már, nem is vádol. Nézd, mint Krisztus a keresztfáról. Különös ez a karácsonyfa. Ördög hozta, vagy angyal hozta, és ki köntösére kockát vetnek, most nem is tudják, mit cselekesznek, csak orrontják, nyílnak, gyanítják ennek az éjszakának a titkát. Mert ez nagyon furcsa karácsony. A magyar nép lóg most a fákon. És a világ beszél csodáról, papok papolnak bátorságról, az államférfi parentája megáldja a szentséges pápa, és minden nemű népek rende kérdik, ez mi végre kellett? Miért nem pusztult ki, ahogy kérték? Miért nem várt a csendben a végét? Miért, hogy meghasadt az égbolt? Mert egy nép azt mondta, elég volt. És nem érti ezt a sok ember. Mi áradt itt meg, mint a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett. És sokan kérdik, mi történt? Ki tett itt csontból, húsból törvényt? Kérdik, egyre többen kérdik, remegve, mert végképp nem értik ők, akik ajándékba kapták. Ilyen nagy dolog a szabadság. Angyal, vidd meg a hírt az égből. Mindig új élet lesz a vérből. Találkoztak ők már néhányszor, a gyermek, a szamár, a pásztor, az alomban, a jászol mellett.
az élet elevent ellett. A csodát most is ők vigyázzák. Lehelletükkel állnak strázsát, mert csillagég, hasad a hajnal. Mondd meg nekik, menj bel az angyal.